Kutyám az benne lehet? Lehet. Dodó! Süket. Dodó! Gyere. Gyere. A kutya meg a macska rúgja meg. Cicát is belevesszük. Hát ő személyesen a Dodó. Nem jár a szád. Személyesen a mi Dodónk. Tigris. Cica. Cica. Na. Hát így vagyunk most hárman. Hát ő öntörvényű, mint általában a macskák. A hölgyek azok nem, az másképp kezeljük őket, úgyhogy a... Gyere! Úgy, itt van Dodó, az meg irigy kutyaként mindjárt felugrik. Ugye? Na, erről van szó. Erről van szó. Na, hát azért megyek emberek közé, hogy nehogy rám fújják, hogy kutyának meg a macskának élnek, de ezek jó fejek, mert ezek nem beszélnek vissza, meg kevesebbet csalódik. Jó! Jó van, győztél. Dodó, te vagy a hős. Na hát ez meglepő módon viseljük ezeket a dolgokat, és akkor fel a harcra megy, Misi bácsi mindjárt elmegy, és hajrá Csaba. Azt majdnem elfejtettem mondani, mert az hajrá Csaba, az benne van. Ki a legjobb? Az előre. És hát Fradi verők ritkán leszünk mostanában, mert NB1 az eltávolodott, vagy mi távolodtunk el az NB1-től, de a csabai szív az marad, és nem Gyulait eszünk, kisfiam. Vigyázol magadra? Azért mondtam. Van itt egy-kettő, ami már jó képességű. Télire jók lesznek kolbásznak, nem? Én csak akkor érzem jól magam, hogyha van bent a lakásban kolbász. Így kint nem nagyon szoktam megenni, meg megvágni, mert úgy sajnálom őket. Tehát egy ilyen szállat sajnálnék megvágni. Viszont ha jönnek az ismerősök meg a barátok, akkor minden további nélkül áldozatot hozok. És látom azt, hogy amikor elfogy egy ilyen szál, és esetleg ki kell jönni egy másikért, hát az a legnagyobb boldogság. Tehát úgy megyek vissza, mintha a levegőbe járnék, és úgy viszem vissza, hogy hát egy újabb szállat kell bevigyek, és hát ez a legszebb dicséret, amikor elfogy az asztalról a kolbász, és azt mondják, hogy nem tudnám még egyet hozni, mert ennék még. Ez a boncoló, tehát ezzel szedjük szét a sertést, mert ez a legjobb. Utána itt van egy kis kés, ez a csontozó, tehát hogy mindenhol befér, ez egy dikkés. Ezt daraboljuk a húsokat, tehát amikor már ki van csontozva szépen a darálóhoz, ez a kettő, ez a legprimább, hosszú pengéjű és nagyon éles. És ez pedig az. Nagyon érdekes, meg lehet nézni, szalonázó, és ilyen hornyolt, hogy ne tapadjon a szalonna falához. Tehát, hogy nyugodtan húzzuk a szalonnát, tehát ki van találva. Ez is egy német kés. Hát nagyon büszke vagyok és gyűjteményen. Nagyon. És van egy nagyon régi bárdom is egyébként. Hát az is kell, de most már inkább fűrészeljük. Tehát ugye a oldalas meg egyebeket föl ne legyen szilánk. Tehát inkább fűrészeljük. Van hozzá fenő, tartót, hát aranyérmes kolbászt gyártak mondani, de csak nem hencek, meg fenn vannak a díjai, meg egyéb, meg második voltam a 2003-as száraz kolbász versenyen, és 98 kolbász volt. Tehát én nagyon odafigyelek, és mondom, amikor hazajövök, itt csak egy kis kamrám van. Én először a kolbászaimat nézem meg, nem a feleségemnek köszönök. Megmondom őszintén, ez így van.
jöhet a friss kolbász, a lángolt kolbász, a vékony, a vastag. Na, szóval ezt igazi ételnek tartom. Igazi ételnek, hogy ezzel jól lehet lakni, jó ízűen lehet rá jó fröccsözni, vagy sörözni, de ez mindig, és hát büszke. Szóval az ember, de van egy ilyen virtus, hogy, de itt Csabán is, még majdnem tesók között is, hogy enyém a jobb. Tehát ugye az a mondás jár, hogy mindenkinek a saját kolbász a legjobb, de hát aztán össze kell hasonlítani, és akkor egyből megvan, hogy akkor ki a jobb. Egyébként, amikor névnap van a családban, vagy születésnap, mi fél liter saját pálinkát, meg egy szál kolbászt adunk ajándékba a tesónak. És aztán ott eldőlnek a dolgok, ám keményen. Szeretettel és szeretettel köszönjük mindenkit, azt is, aki még most keresi a helyét, és azt is, aki már rég megtalálta ezt a klubba, 10 éve, 20 éve, 15 éve, stb. És azt a 10 hölgyet és urat is hadd köszöntsem nevetekben, akik most ünneplik névnapjukat és egyben születésnapjukat is egyik másikra. Isten éltessen benneteket, várjuk, hogy milyen csodákkal lettek meg bennünket. Az illatok azok nagyon jók voltak, és azok az italok is, amiknek a illatától már akár itt is be lehet fiálni. A legkellemetlenebb dolog az, amikor az embernek arról kell beszélni, amit legszívesebben kínálna. Szívesen kínálnám egyrészt a kolbászt, másrészt szívesen kínálnám ezt a közösséget bárki számára, jó terepként, jó környezetként, jó baráti közösségként, amiben nekem is részem van. Itt élek egy 200 fős közösségben, amely 1998-ban jött létre. A létrehívó esemény az tulajdonképpen az első Csabai Kolbászfesztivál volt. Azért akartunk létrejönni, hogy a fesztivál mögött legyen egy civil közeg, én legalábbis ezért ambicionáltam a létrejöttét, és az mondjon el dolgokat. Egyrészt mondja el, hogy Békés Csabán hogy kell dolgokat csinálni, fesztivált is, meg persze elsősorban kolbászt, és segítsen abba, hogy minél jobb körülményeket tudjunk a vendégeknek teremteni. És aztán rá kellett jönnünk, hogy legalább kettős célja van ennek az egész folyamatnak, mint civil közösségnek. Rá kellett jönni, hogy nincs elég termék. És az igazi, a hagyományokat igazán megőrző közeg, ami nem egy nagy gyár, hanem a házi termelés, a kisüzemi termelés, az vagy illegális, tehát ami a fesztiválon is volt, hogy néhányan, jó barátaim is, a Zsiguli, akkor még Zsiguli hátuljából árulták a fesztivál parkolójába a vastagkolbászt. Ez nem volt baj, mert a mi szempontunkból, lehet, hogy a kölyás szempontjából igen, de arra sarkalt egy csomó embert, hogy hoppá, hát ha ebben van pénz, ha ez egy eladási lehetőség, ha ez egy jó marketinget csinál az én kolbászomnak is, akkor érdemes belevágni, és mondjuk elkezdek kis termelni. A varázsszó persze a kolbász. A varázsszó az, hogy mindnyájan szeretjük, mindnyájan nagyra értékeljük, és nagyra értékeljük mindazt, ami az utóbbi 20 évben a kolbász körül Békés Csabán lezajlott. Én azt szoktam mondani, hogy ennyi rendes ember nagyon, nagyon ritkán, egy-egy másik jó kocsmába jön ennyi jó ember össze, mint itt nálunk. És ezt nem pejoratív értelemben mondom, hanem hogy régen egy kocsmának az volt a funkciója egyébként, hogy az egy helyi közösség volt, az nem egy átmenő valami, és oda komoly emberek jártak, nem nyikhajok és nem alkoholisták, hanem dolgozó emberek, akik megitták a maguk sörét, és utána hazamentek, és közben jót beszélgettek, politizáltak, vagy haverkodtak, vagy éppen munkát szereztek maguknak. Hát ugye ez sincs a kocsmákban, az igazi kocsmákban. Bár én nem nagyon járok kocsmába, tehát lehet, hogy nem jól tudom.
I'd rather be lonely than happy with somebody else. You might find the nighttime the right time for kissing. Nighttime is my time for just reminiscing, regretting instead of forgetting with somebody else. Én 4-szeres ezüstérmes vagyok a Kolbász Fesztivál gyúróversenyén, és 2-szeres aranyérmes a Száraz Kolbászban, fesztiváldíjas, fődíjas, számtalan külön díjnak a tulajdonosa vagyok. Annak örülök a legjobban, amikor így az asztalon van, mint ahol itt is lehet látni, hogy versenyen van, amikor látom, hogy megkérdezik, hogy kérhet-e, még vehet-e. Vagy nem egyet vesz, hanem 2 vesz, 2 szeletet vagy 3 szeletet. És egy jó érzés az, hogy amikor a tányéron kint van, hogy már a tányéron 2-3 darab van, mert elvitték, mert íz lett nekik. Ez nagyon jó érzés. Ennél jobb érzés nem is tudok elképzelni. Ez még a díjaknál is jobb, nem? A díj az maga nevében az, hogy azt öröm kapni. Az az aranyérem, a gyúró aranyérem, azt még meg fogja szerezni? Az az igazság, hogy minden eredmény hirdetés után, minden év eredmény hirdetése után mindig azt beszéljük a gyerekekkel meg a kollégákkal, hogy jövőre megnyerjük. De soha nem csüggedünk azért, hogy más nyerte, sőt, én oda szoktam menni gratulálni. Abba a kolbászban saját, magunk által gyártott paprika. Ez a saját kívül, vagy a saját? Igen. Szeretem csinálni, na hát ez szoktunk mindig. Azt mondják, hogy hogyan ismerkedtek meg? Húha! Mióta házasok? 43 éve. 43 éve. Úgyhogy... Elég jó kibírtuk egymást. A megismerkedés ez spontán volt. Spontán? Spontán. Ez valamikor ugye mi tanyán éltünk, ők is, ő a szüleivel, mink szintén. És egy ilyen munkahelyre menés közben, kerékpárral, ő is kerékpárral, én is, és akkor én úgy elmentem mellette, és egyszer rám szólt, hogy mi van, meg se ismered a kisebbiket? Én meg azt se tudtam, hová tegyem. Előtte igaz, valamikor találkoztunk, csak ugye ez... Valamilyen szórakozó helyen. Szórakozó helyen, csak ugye én azt elfelejtettem, a fiúk azok könnyebben felejtenek. Bárhol a világon megmozdultunk, vagy régen ugye jártunk nyaralni a gyerekekkel, vagy már mi, ha kipakoltuk a csabai kolbászt, és mit tudom én, Zala megyében megkóstoltattuk, az biztos, hogy következő dolog az volt, hogy jaj, kaptok ingyen szállást, minden, jöhettek, családostunk, minden estük, csak mikor fogunk kolbászt csinálni, akkor gyertek nekünk kolbászt csinálni. Aztán nekünk még az a bajunk, hogyha mi elmegyünk máshova, akkor mi mindig ezeket az ízeket keressük. És akkor mindig csak azt mondjuk, hát ez nem jó, mert ez nem olyan, mint a miénk. De ez olyan, mert az övéké olyan, ugye? De a miénk meg megint ilyen, de mi meg csak a miénk íz szállít. Hát ez azért, ez talán majdnem hasonlít a miénkhez, de mégse olyan, nem tudjuk, és akkor találgatunk, hogy akkor ebben mi van, meg hogy is van ez, hogy nem olyan, mint a miénk. Aki szívvel, lélekkel csinálja, annak nyugodtan lehet mondani, hogy kolbászkészítő művész. Te az vagy? Az leszek, bízom benne. Bár mondják, hogy az vagyok, de én még nem vagyok, azt szerintem. Miért? Hát, mert mindig találkozok negatívumokkal. Lehet, hogy azért, mert túl kritikus vagyok. És
bizonyos idő el fog telni, amikor lehet, hogy azt mondom, hogy most már én értek hozzá, akkor azt mondom, hogy művész vagyok. Sajnos az élet kötelezett erre a feladatra. Jó barátom, és akivel együtt létrehoztuk a klubot, és aztán aki a klubot vezette hosszú éveken keresztül, és megalapozta mindazt, ami ma tulajdonképpen ebben a klubban zajlik. Ő meghalt néhány évvel ezelőtt, és akkor nem lehetett azt tenni, hogy én ezt nem vállalom el. Épp akkor hagytuk abba a fesztivál közvetlen szervezését és tulajdonlását, hogy így mondjam. Kicsi nyugalomra vágytam, meg kell mondanom, mert azért egy fesztivál szervezése az óriási meló, és hát akkor pedig ezt kellett csinálni. Én ezt nagy örömmel csinálom. Zoli egy tüneményes egyéniség volt, majdnem figurát mondtam, de olyan, aki hogy mondjam, akit a városban mindenki ismer, legalább 3-4 felől olyan közösségi beágyazottsága volt, ami hát fantasztikus. Az egyik az a Kolbász Fesztivál, a Kolbász Klub, a másik a sport, és a harmadik, hogy ő munkavédelmi területen dolgozott, tehát sokfelé volt gyökere, meg leágazása. Másrészt maga a személyiség is olyan volt, hogy azonnal megjelent körülötte valami aura, úgy tudott külföldön kapcsolatot teremteni abszolút nyelvtudás nélkül, hogy az valami zseniális volt. Tehát akik ott mi gügyögtünk valamit, azok csak arra azt vettük észre, hogy ő már el is intézte, amit mi megpróbáltunk angolul elmagyarázni ott valakinek. Szóval egy ilyen figura volt, nagyon, nagyon kedves, jó ember, és az egész élete ide összpontosult erre a munkára. Tehát igenis törés volt persze a klub életében. Elsősorban azért volt törés, mert azt nem lehetett tudni, hogy folytatható-e az, amit ő csinált, egy más leosztásban. Hát valószínű, hogy keresné a kis dobját. Volt egy dobja, amivel minden bulin volt egy barátja, vagy van egy barátja, ugye Mazán Gyuri, aki harmonikázott, ő pedig dobolt. És hát olyan hangulatot, olyan hogy mondjam, utánozhatatlan milliót tudtak teremteni, amire biztos azt mondaná, hogy hol a dob, és akkor beszállok. És mit mondaná neked? Nekem? Hát azt kell mondanom, hogy a mi kettőnk kapcsolata az nem mindig volt felhőtlen. Mi sokat vitatkoztunk. Én nagyon féltettem őt. És én ehhez a feleségemtől rengeteg piszkát is kaptam, jogosan, hogy mondd meg neki, ne vállalja, ne csinálja így, törődjön egy kicsit magával. Ő neki baj volt az egészségével, és egy ilyen fatalista valaki volt, aki nem volt hajlandó igazából komolyan törődni saját magával. Úgyhogy hát emiatt voltak nézeteltéréseink. Tehát azért voltak nézeteltérések, mert te féltetted őt? Igen, ez az egyik, hogy az egészsége miatt, a másik a szétforgácsolódás miatt, mert annyira, hogy mondjam neked, annyira becsületesen csinálta, hogy az már önfeláldozás. Tehát ha a klub kapott valahonnan 20 forint támogatást, akkor ő
akkor ő, ha vége volt a fesztiválnak, akkor oda elment ezt a 20 forintot, már ezt idézőbe teszem, lehet, hogy 20 000 forintot megköszönni és hálálkodni, és nem tudom én micsoda. És ebből következően feltűnhet, hogy mi nem vagyunk e tekintetben egy szinkronban, én nem vagyok egy ilyen hálálkodó típus. Tehát biztos, hogy ezeken balhéznánk, igen. Továbbra is. De gyerekkorunktól kezdve csináltuk ezt, mert régről ismerjük egymást, úgyhogy ez nem probléma. De hát a jó barátság az néha jó összeveszésekkel is jár. Ez persze nálunk nem volt, de veszekedés volt, persze. Vita. Óriási fazon volt, olyan szempontból, hogy tehát iszonyatos kapcsolatokat tudott létesíteni. Tehát ami mostan kapcsolatunk van Szerbiától végig, az gyakorlatilag ő építette ki. Rendkívül barátságos volt, és hát ugye ősi családi kolbászgyártó volt végül, ő is, meg a szülei, és nagyon jó vitte a ízét, nagyon szerettük. Nagyon aktív volt minden témában, sőt, kicsit túl is vállalta magát, tehát szerintem az is lett a probléma, hogy túlvállalta magát, mert közvetlenül a fesztivál után egy pár nappal halt meg. Sajnos keveset találkoztunk, bár nagyon szerettem őt is. Nagyon kedves ember volt, nyíltak az ajtók mindenhol, nem tudott úgy elmenni se, hogy ne szólítsák meg, tehát tényleg egy csupa szívember volt. Úgyhogy persze hát mindenkit megtört a halálhíre szegény Zoli bácsinak. Szívét, lelkét beletette a klubba, és az ott lévő ember, ő nagyon összetartotta az embereket. Határon túli magyarokat is, az itteni magyarokat is, a klubtagokat is. A Zoli az egy, hogy szokták mondani, teljesen egy ilyen társadalmi ember, hogy ő folyamatosan toppon volt. De mindenféle téren, állandóan naprakész, minden dologba. Például egy kirándulást nem szervezett meg anélkül, hogy ő ne nézett volna utána, előtte. Szóval mi már készre mentünk, volt, mit tudom, idegenvezetés, minden volt. Szóval ez ebből a szempontból párját ritkította itt Békéscsabán. Ő mindig ott volt mindenhol. És ez szerintem ez egy kicsit sok volt neki, úgyhogy, de hát ő mindenhol ott akart lenni. Nem volt ez rossz azért, mert ő mindenhol ott akart lenni, csak neki volt sok sajnos. De ő ezt nem akarta belátni, mert ő ezt azt mondta, hogy ő ezt végigcsinálja. Ő a betegségével is úgy volt, hogy majd megoldódik. Úgyhogy mi legalábbis így láttuk külsők, mert ő nem panaszkodott, nem... Csak láttuk rajta, hogy nincs jó, de ő nem törődött ezzel, ő úgy gondolta, hogy adjon magát. Persze ő se gondolta, hogy ez ilyen gyorsan fog menni ez a dolog, de hát szegénynek megváltás volt, de nagyon-nagyon sajnáljuk, mert nagyon jó ember volt. Szóval túlvállalta magát. Az volt szerintem a legnagyobb gond, hogy nem igazán szerette leosztani a feladatokat. És ugye azért így meg már túl sok volt neki. Hogy kár érte, nagyon megmondom őszintén, hogy nagyon sajnálom, hogy így alakult, de hát az a idézőjelben a szerencse, hogy ez az Ambrus Zoltán, ez egy olyan valaki, aki tudja is, hogy mit miért, meg mit hogyan. Szervezettebb most Igen. jobb a munkamegosztás, szóval a vezetőségnek a tagjainak jobban van leosztva a feladat, én legalábbis így látom, és Úrin Zoli pont emiatt szerintem sokat magára vállalt. És Ambrus, mivel ő is benne van a korba, mi együtt jártunk iskolába, úgyhogy nekünk ennyi múltunk van, közös múltunk, hogy ő se lesz fiatalabb. És ő talán a szervezést jobban tudja, jobban ismeri, ezért jobb a leosztás.
minden vezetőségi tagnak megvan a feladat a fesztiválon, és van, aki a fuvarért felel, van, aki a berendezésért, szóval azért ebből a szempontból most egyszerű a dolog. Nagy örömömre mind a két gyermeke, lánya és fia is tagja a klubnak, és az öccse az, hát azt kell mondanom, hogy mindenben részt vesz. Tehát itt van, velünk van, külföldre megy, Pesten képvisel bennünket, ha Pesten rendezvény van, akkor ő az első, aki azt mondja, hogy majd én leszek helytartó és csinálom ott a dolgokat, hogy ne legyen nektek ez külön teher. Hát ez egy fontos dolog. Azt gondolom, hogy számukra is fontos a klub. Hát egyrészt azért, mert azt gondolom, hogy az édesapjuk hagyatéka a klub, és emléke is, vagy emlékezete is a klub. Tehát nagyon fontos dolog az, hogy ők ilyen visszajelzéseket vagy impulzusokat kapjanak innen, hogy ez működik, hogy ez van. És akkor itt lógnak Zitának már csak ennyi van. Ez az egyik filmé, az a másik filmé, ez meg a miénk, az az adag a felső sor. Van egy kis szalonna is. Mi bármikor leülünk az én gyerekeimmel, akkor én nagy tatakolbászát kérek, és olyan büszkén eszik, meg olyan jó ízűen, hogy imádják, és most is reggelire pont a Vincének csinálta, amúgy reggelire nem ezt szokták, inkább vacsorára, és mondtam, hogy apukám nekem minden reggel ezt csinált régen, amikor mindig ő csinálta a reggelit, amikor iskolába mentem, általános iskolába, vagy sokszor. Ő később indult egy picit, mint anyu, úgyhogy ezért jó sok vajas kolbászos kenyeret ettem. Akkor nem is zsemlét vagy kiflit, de kenyeret. Mi jut eszembe, amikor meghallom azt, hogy Uhrin Sándor György? Hát először is Sándor György, másodszor meg Sanyi, az öcsém, akit én nagyon szeretek. Mikor a bátyámnak a felesége meghalt, Isten nyugosztalja, akkor tulajdonképpen ismét nősült, elvette a Csabai Kolbászklubot. Rajta kívül nem sok ember ismertette meg annyi külföldivel és annyi emberrel a Békés Csaba nevet a kolbászon keresztül és a kolbászklubon keresztül, mint ő. Szerintem bármilyen programokat, városi programokat indítottak, az sehol se volt ahhoz képest, mint ahogy ő járta. Hát ő neki a nagy álma volt, és ezt meg is valósította, hogy körbe, tehát hogyha a Magyarország térképét nézzük, körbe minden országban van társklub, minden országban van társrendezvény, tehát minden szeretetét, energiáját azt a család gyerekein kívül a klubra. És tényleg akkor neki ez volt a kábítószere. A szó legszorosabb értelmű, hogy ne arra gondol. Hát például az is nagyon furcsa volt, hogy az elején, de az utána ezt megértettük, hogy amikor meghalt, azt hiszem 6-án, március 6-án halt meg a Marcsi, és 8-án már ment ki Szlovéniába, mert 10-én van, minden évben március 15-én van, március 10-én van Szlovéniában, Szevnyicán a szalámiáda, és kiment oda. Azért, hogy ne itt volna, hogy ne emész, tehát elintézett mindent, még nem, akkor nem temették el, és akkor kiment Szevnyicára. Tehát ez is sokaknak furcsa volt, én nekem nem, mert hogy, és akkor minden energiáját akkor a klubra fordította. Biztos mindenkinek megvan számlál, vagy hányat dobban, vagy hány cselekedetet tud, és hogy elvégezni, hogy hányat dobbanhat a szíve, és hogy ő ezt annyira felfokozta ebben az elmúlt 10-20 évben, olyan tisztán és olyan önzetlenül élt, hogy meg hát persze nem csak ez a tisztán, és akkor ott ugye elmotyog, hanem jó kedvében, meg sokat adva másoknak, ami tényleg utána, amikor meghalt, és nagyon szomorú voltam nagyon sokáig, most is persze, de hogy ez akkor olvastam ezt az idézetet, hogy mindenki annyit ér, amekkora űrt hagy maga után.
8 éves a legnagyobb, a Vince. Volt apukámnak a szemefénye. Aztán a kis Hugó tegnap előtt volt 5 éves. Ő volt a másik szemefénye, és hát a kislány, akit ugye nagyon akartunk, és hát ugye akkor jött volna fel apu az 1 éves szülinapjára, most 3. 13 perccel előtte még beszéltem vele. Mert hívott, annál tudom a 13 percet, hogy hívott, hogy nézd már meg Sanyi a neten, hogy mert kocsiba ment, hogy neten, hogy mikor indul pontosan a vonat, hogy kiérek ehhez, vagy a következő. És akkor megnéztem a neten, mondom, Zoli, még van 13 percet. Jaj, de jó, akkor elérem. De hát úgy jött, ahogy szokásos módon így felpakolva, persze úgy nem kértük, vagy nem vártuk, csak utána láttuk a táskáját. Egy fajátékok, kolbász természetesen telepakolva, hát ha nem is tele, de ez mindig hozott. Mindenféle mondjuk baracklekvár, amiket ő főzött, vagy bodzaszörp, és akkor így begyűrve egy zokni, meg egy póló, tehát hogy ez az ő cucca az úgy semmi, hanem neki mindig így amekkora a szíve volt, tehát olyan volt a táska. Így kinyitottuk, és így tényleg abszolút őt reprezentálta. Csak hát így sajnos ugye nem ért ide, mert akkor így hirtelen a vonatállomáson rosszul lett, de ez nagyon kemény volt. És akkor, ahogy szállt föl, húzta föl magát a vonatra, akkor rosszul lett, visszaesett, és on-off. Ott a vasútállomáson. Nem hittem el, mikor mondták, nem mondom, most beszéltem vele. És a kórházban azt mondta a doki, hogy uram, hogyha egyébként ott mögött állt egy ápolónő, aki rögtön azonnal elkezdte újraéleszteni, 4 perc alatt ott voltak a mentősök, nem tudom, azt mondja, uram, hogy itt 6-an körbeálljuk a kezelőbe, és itt lesz így rosszul, akkor kész. Akkor ugyanez van. Ez a hirtelen szívhalál. De egyébként most ez morbidnak hangzik, de ez így volt a jobb. Őt nem tudnám elképzelni, hogy járókerettel totyog. Kiszúrt velünk. Nagyon hiányzik. Tehát mikor kolbászt csinálunk, hát akkor mindig róla szól az egész. Hát látod a konyhát. Máshol szent kép van, az utolsó vacsora, az utolsó gyúrás. Szeptember 19-én született, és ez október 26-án volt. Ambrúzoli születésnapján. Furcsa a világ, mi? Nagyon teátrális volt ez, ahogy így rohan a vonathoz, az 1 éves, tehát tényleg így, én tudom, hogy vadast szerettem volna főzni a kedvéért, meg elvittem az egyik gyereket úszni, szaladtam vissza, hogy akkor még a torta, és majd mindjárt jön. És akkor tudom, hogy a nagybátyám hívott, tehát itt egyébként ezen a sarkon jöttem, nem is tudom, hogy mert elmondani, mert kocsit vezettem. Azt hittem, hogy azért hív, hogy majd ő megy ki, és tudtam, hogy azt fogom mondani, nem, most én megyek érte az állomás, mert egyébként általában Sanyi ment érte, mert hogy ő valahogy erre úgy jobban ráért, én meg így rohantam, meg gyerekek. És tudtam, hogy valahogy annyira várom, hogy azt fogom neki mondani, hogy én megyek most ki érte. De hát sajnos nem ezt mondta, és ez ja. Épp akkor vettem egy fagyasztót, és azt csomagoltam ki. Hónapokig nem volt befejezve a csomagolás. Mert nem tudtam lejönni a pincébe, itt a pincében van a fagyasztószekrény. Hónapokig nem tudtam. Úgy ahogy na, menjünk, együnk kolbászt. Értek. Ez az igazi. Megkóstoljátok. Abban, hogy mindenki irányítja a saját életét, vagy dolgát, vagy nem tudom, hogy így, amit nekünk csak úgy tiszteletben kell tartani, ez is egy ilyen szintén persze fogóckodó, amit előtte, amíg nem haltak meg a szüleim, nem tudtam, vagy nem éreztem, de azt gondolom, hogy ezt így ők maguk szabják meg az emberek, mindenki magának, hogy meddig akar élni, vagy meddig tud, és hát ez szerintem elfáradt.
alakultunk. Annak idején 1998. januárjában a Szlovák Kultúraházában erre alakultunk, hagyományőrzés. Tehát, hogy tovább vigyük, hogy a gyerekeinknek, unokáinknak tovább vigyük ezt, és megtartsuk ezt a otthon készített házi kolbászt. Ez a fő cél. A többi az már mint, hogy ilyen fesztiválokat rendeznek, most már mások. Ez csak egy úgynevezett melléktermék, de az alapvető az, hogy hagyomány. Mint minden ilyen közösségnek természetesen ugye vannak nehéz pillanatai. Mi nehéz pillanatunk az az, hogy a klub átlag életkora, vagy az alapítók, azok öregszenek. Hát itt nagyon sokan vannak, 70 fölött, 75 fölött, 80 fölött. És hát az aktivitásuk az csökken, sajnos, igen. Olyan hölgyek vannak ott, hogy ha éjfélkor fölébreztem, hát szólok neki, hogy kéne 30 kg hurkát csinálni, ugranak ki az ágyból, tehát olyan önkéntes lányok vannak, és mind már 60-70 között. Ez a probléma. Tehát azt abszolút nem gondoltuk, hogy összeomlik a klub. Tudtam, hogy ha 2-3, de vinni fogjuk a klubot, mert ugye hát ez visszaút nincsen, mert ugye nagyon jó eredményeink vannak, meg baráti körök, meg ezek a kapcsolatok. És hát azt a végén, ugye, hát hogy kivállalja a vezetést, örültünk neki, hogy Ambrus Zoli lett, mert ők nagy barátok voltak, utcabeliek voltak, és Zoli, ugye, Ambrus Zoli már ugye lemondott félig meddig ugye erről a fesztivál igazgatói címről, és a kapcsolatokat is sok esetben közösen építették ki. Uhri Zoli volt a legfőbb érdem, de azért Zoli is segített, úgyhogy szóval, örültem, hogy így megválasztottuk, és így viszi tovább a klubot. Én kötelességemnek tartom azt, hogy a gyerekemnek, az unokámnak átadjam azt a részét, amit én megtanultam, vagy amit én ellestem, és úgy érzem, hogy el is fogadták, mert a fiammal már 20 éve csináljuk, gyakorlatilag az unokám az utóbbi 4 évben vagy 5 évben már tényleg aktívan részt vesz benne, és hiszem azt, hogy ők viszik tovább, és én is azt mondom, hogy nekem kötelességem átadni. Nagyon-nagyon szeretnénk, ha jönnek ilyen fiatal srácok, ilyen 20-25-ös hentes gyerekek, akik beszállnának, hogy na, akkor gyerekek, hát vegyétek át, menjünk bemutatóra. Hát 3 bemutatón voltunk most, de voltunk Nagyváradon. Én voltam képzel a legfiatalabb a csapatban. És mi is azon vagyunk ott a klubban, hogy próbálunk fiatal embereket és fiatal klubtagokat beszervezni. Kicsi eséllyel megy a dolog. Nem csak azért, mert úgy gondolják, hogy oda csak kolbászkészítő ember kerülhet be, ez nem így van, bárkivel, szívesen látunk bárkit klubtagként. Nehéz összetartani ma az embereket. Tudatosítani kell az emberekbe, hogy jót tesztek. Olyat, aminek semmilyen káros mellékhatása nincs, mert ugye mondom, a 4 fő fűszeren kívül semmi olyan nincs benne, tehát se adalékanyag, semmi, már a kisipariba. És most arról beszélünk, ugye, úgyhogy abban nincs ilyen, és tehát az biztos, hogy egészséges élelmiszer. A tavalyi fesztiválon csütörtöki napon volt egy ifjúsági, először kiírták az első ifjúsági kolbászgyúró versenyt, erre kaptak a szervezők állami támogatást, és ifjúsági csapatok az óvodástól az egyetemistáig indulhattak ingyen, ez volt a lényeg az egésznek, ingyen, mindenki kapott 5 kg húst. Amikor a fűszert raktuk, akkor annyi kéz volt a teknő fölött, hogy egyszerűen majdnem a paprika nem ért rá a húsra, és teljesen be volt mindenki sózva, magyarán mondva, hogy részt vehessen ebbe a dologba. Akkor látjuk, hogy van értelme. Van értelme. Nem kis feladat ez a kolbászklubnak, ennyi embernek a ügyes-bajos dolgait intézni, és maga a kolbászklub az, hogy fennmaradjon, ha már ez megalakult, ennek tovább élni kell, és ezt tovább csinálni kell, és csak azt tudja csinálni, aki azt fogja mondani, már pedig akarom csinálni. Nem, hogy ma csinálom, holnap nem csinálom. Ezt úgy kell szerintem is, mint én, ahogy 43 éve vállalkozó vagyok, és ezt szerintem Ambrus Zoli is ebben fekszik, ebben kell a kolbászklubból. Azt gondolom, hogy
hogy a folytonosság fenntartása már egy komoly érték. Tehát az, hogy mi folyamatosan működünk. Még nem volt hullámvölgy, vagy mély hullámvölgy semmiképpen a működésben. Átvészeltük a legnagyobb traumát, ha lehet egy közösségben erről beszélni. Hát ha semmi más értelme nincs az egész kolbászosdinak, hogy van ebből a 180-200 emberből mondjuk 120-130, akik szilárdabban kötődnek a klubhoz, akik jól érzik magukat, akik barátkoznak, akik... Szóval, hát ha van elmeneteli lehetőség csütörtökönként valahova, hát van, az egy nagyon fontos dolog. Hát az emberek egy jelentős részének semmilyen nincs. Semmi. A családon kívül, hát persze azt. Hál' Istennek itt ez egy nagyon családszerető, meg nagyon, nagyon normálisan megélő ember, de hát nem nagyon tud hova menni. Ez is, már ha ez lenne, már az is jó lenne.